Nyáron alacsonyabb vérnyomásokkal élnek a magas vérnyomású betegek, mint mondjuk ősszel vagy télen. Sziasztok, Magdi vagyok. Kérdezte is a Szent Magdolna Magánkórház orvosaitól. Az a kérdés, hogy mondjuk van-e összefüggés az évszakok és az időjárás között a vérnyomás tekintetében, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy igen, van összefüggés. Magyarázata pedig az, hogyha elképzeled, hogy amikor meleg van, és egyrészt folyadékot veszítesz, akkor az érpályádból ugye a fokozott folyadékvesztéssel és esetleg a nem megfelelő folyadékpótlással eltűnik a folyadék egy része, tehát a folyadéknak az érre gyakorolt nyomása az csökken. Másrészt, amikor verítékezéssel ugye hőtől szabadulsz meg, akkor kitágul az érpályád, gyakorlatilag a bőrödnek az erek kitágulnak, hogy hőt adj le magadból, viszont ennek az a következménye, hogy megnő az érpályádnak az összkeresztmetszete, ezért gyakran tapasztalható az, hogy nyáron alacsonyabb vérnyomásokkal élnek a magas vérnyomású betegek, mint mondjuk ősszel vagy télen, és fordítva is igaz, hogy télen általában meg emelkedettebb, mint mondjuk nyáron. Ezért mindenképpen azt tanácsolom neked, hogy amikor a meleg időbe köszönt, akkor kezd el rendszeresen mérni a vérnyomásod, és ha azt tapasztalod, hogy egy 10-20 higany milliméterrel csökken, akkor mindenképp konzultálj az orvosoddal, mert adott esetben a vérnyomás csökkentő dózisaidnak a csökkentésére, vagy adott esetben a gyógyszer átmeneti kihagyására is szükség lehet, hogy az ideális vérnyomásodat nyáron is fent tud tartani.